A madarak is gondolkodás nélkül tanítják fiókájukat énekelni, amíg lesz világ, ahol énekelnek a madarak. Na gyerekek, figyelem, figyelem! Egy dalt fogunk tanulni, amit előadunk. Előbb halljam, milyen dalokat tudtok? Mi nem tudunk dalokat! Egyet sem? Nem tudjuk énekelni! Nem? Na hát akkor egy-kettő. Azonnal énekelni tanulunk. Figyeljetek rám! Hát kezdjük az elején a dolgot, az elején kezdeni jó, mert az olvasást hogy kezdik? ABC! Az éneklést így kezdik do, ré, mi, Do, ré, mi. do, ré, mi. Az első három halljam mi, do, ré, mi, Do, ré, mi. do, ré, mi, fá, szól, lá, ti. Hát ez még nem megy nektek. Do, ha dúdolsz, így kezd do, ré, egy régen látott rét, mi együtt ez a mi, fá, a fák fölött az ég, szól a dallam, hogyha szól, lá, ez követi a szót, ti tudjátok is már, hogy most újra itt a do. Ha dúdolsz, így kezd do, egy régen látott rét, mi együtt ez a mi, a fák fölött az ég, szól a dallam, hogyha szól, lá, ez követi a szót, ti tudjátok is már,